Sziasztok, ismét találkozunk. Hogy tetszik Söpte ilyen állapotban? Tetszik, rendben van. Csak még az autó új egy kicsit. Avval kellene megbarátkozni. Mert? Hát először megyek ilyen négykerekes autóval. Melyik az a része a pályának, amelyik már fekszik neked ezzel az autóval, és melyik az, amelyik még tanulandó? Hát ez a gyorsabb rész, ez jobban fekszik, az elején az csiki-csuki, az nem nagyon. Tehát akkor ez csupa gyakorlás, vagy igazából próbáltok egy picit időre is menni, azt is nézitek? Hát próbálom készen menni, nem megforogni. Nem baj, egy kicsit lassabb, de nem hibát véteni. Sziasztok, győriek! Hogy éreztétek magatokat itt Szombathely mellett ezen a hétvégén? Rendben volt, jól éreztük magunkat. Kicsit az a sár, ez nem volt túl kellemes, de jó volt, minden jó volt. Legutóbb a Rávaringen egy C2-essel, ha jól emlékszem, azzal láthattunk benneteket, egy kicsit megnőtt az autó, mi ennek az oka? Az, hogy a C2 szerettünk volna menni ezen a versenyen is, meg a Mikoláson is, és egy autóval, és a C2-t ott Bótorobi bérbe adta a BZ-nek, és így más után kellett néznünk. Köszönjük szépen!